Semmer Istvánt kérem szépen jöjjön ide a színpadra, pontosabban a projektor elé, hiszen a kockás jégkorongbajnokság eredményhirdetése következik. Ugye a kockás Túró Rudi idén ünnepli 3. születésnapját, délután lesz egy óriás Túró Rudi, a világ legnagyobb kockás Túró Rudia lesz itt a jégen, úgyhogy gyertek vissza, szóljatok anyának, nézzük az eredményeket. Ebben a versengésben ugye reggel óta ütötték a korongot a fiúk. Semmer Istvánt kérem jöjjön ide, és egy nagy doboz Túró Rudival MTK 4. csapatának adja át a kapusnak a díjat, és aztán lehet hátrafelé adni majd a Túró Rudikat. Tapsoljuk meg! Gratulálunk, és reméljük sok ilyen sikerben lesz még részletek, srácok. Jövőre is lesz kockás kupa, és várunk benneteket. 3. helyezettnek jár a kupa, Pesterzsébet csapatának. A díjakat továbbra is Pesterzsébet, föl a hokiütőt, föl a levegőbe. Ott a Pesterzsébet, így van. Pista bácsi átadja nektek. Gratulálunk, jól néztek ki. Szépek vagytok, ügyesek vagytok. És hát csak így tovább, rengeteg Túró Rudi, nem összeveszni a Túró Rudin, legalább 3 darab vagy 2 minimum itt mindenkinek. Kapusok fogják szétosztani minden csapatnál, oké? Okay? Második KMH csapata, gratulálunk. Egyre népesebb tábora van az utánpótlásnak jégkorongban Magyarországon, hála az ilyen lelkes embereknek, mint Pindák Laci barátom. És hát a többi szakvezetőnek is persze, meg a szülőknek, hiszen nem kevés áldozat van abban, hogy ezek a csemeték ilyen sokat kijárnak ide a jégre. Gratulálunk, fogyasszátok egészséggel, és akkor kérünk szépen az első helyezettnek egy nagy tapsot a Vasas csapatának. Gratulálunk, fiúk, ügyesek voltatok, jégre mindenki. És akkor kérném, hogy álljatok össze, az összes csapat álljon így félkörbe össze, jó? Kapusok feküdjenek le elől, félkörbe itt a fotósok kedvéért. Srácok, utána megfoghatja mindenki a kupát. Így helyezkedjetek el, minden csapat egymás mellé félkörbe. Anya, apa, hagyj fotózzon le bennek. Oda Laci bácsihoz menjetek hátra a mesterhez. Jó? Mindenki lefotóz benneteket, estéten nézzétek magatokat a tévébe. Vagy a suli híradóba. Jó? Így jégre mindenki 2013-ban. Ez a sok-sok kis hokis játszott majd reggeltől kora délutánig. És hát reméljük, hogy jó. Arra kérném majd a szülőket meg, akik cipővel a jégre jött, hogy mindenkit a jég mellett menjen majd vissza. A fotókat természetesen át lehet. Gratulálunk! Erről van szó, ügyesek voltatok, köszönjük szépen, fotók megvannak? Köszönjük szépen, sziasztok, vigyázzatok, korcsolyázók, csak a jégen mennek vissza a szülők, pedig csak a pincesoron itt a büféknél.